Vörös Sándor Adagio című verse töröklőni hangján. Szállnak a vadlibák, szállnak. A gyermeklánc fűkelje becsukódik. Bugyrot cipel a nénike, édesem messzire ment. Megkérdezzem a nénikétől, hová ment az édesem, hova ment. Csak a vadlibák láthatják meg őt, csak a gyermeklánc fű szólhatna róla. A csókot festi kékre az eget, szemed színétől zöldülnek a fák. Nélküled üres minden képkeret, és világtalan az egész világ. Múltkor a kertembe egy fiú jött, gyümölcsöt hozott a kosarában. Kék ruhában jött, mint a napsugár. Kék ruhád eszembe jutott. Csupasz volt a nyaka éve. Mosolygott, nézett hosszasan. Gyümölcsöt hozott. Mint fanyar volt. A madaraktól kérdezt, hova lett. A csókot festi kékre az eget. Szemed színétől zöldülnek a fák. Nélküled üres minden képkered is. Világtalan az egész világ. De rég nem láttam két szemedet. S hogy fölébredtem egyszer éjjel, a bokorról két mérges bogyó bámult rám, sötét a sötétből. De boldog voltam én veled. S egy kövér ember jött szembe az úton. Bő volt nekem a köpenye. Bő volt neki a bánatom. A csókot festi kékre az eget, szemed színétől zöldülnek a fák. Nélküled üres minden képkeret, és világtalan az egész világ.